Tehát a világon még egy olyan nyelv nincs, amiben ilyen magas szellemi dolgok vannak, mint a saját nyelvünkben, ezért minden magyar ember, akinek az anyanyelve magyar, mert itt azokról van szó, akik anyanyelve magyar, az képes magyarul gondolkodni, képes magyarázni, érted? Ott van benne, hogy magyaráz, olyat még nem hallotta, hogy angoláz, meg kínáláz, vagy nem is ki se tudjuk mondani, érted? Nincs ilyen, nincs, érted? Tehát az azt jelenti, hogy a mi nyelvünk miatt, tehát amikor te szavakat fogalmazol, abban benne van a szellemiség, semmilyen más nyelvben nincs. Miért? Mert ez van legközelebb az ősi nyelvhez, oké? És gyakorlatilag minden nyelv az ősi nyelvből fejlődött ki, de nem mindegy milyen mértékben használja az ősi nyelvet. Na most mi óriási mértékben használjuk még az ősi nyelvünket, tehát mi magyarok slusz, tehát egy nyelv sincs a bolygón a magyaron kívül, ami ilyen mértékben használja a magyar nyelvet, oké? Illetve az ősi nyelvet akarom mondani, az ősi nyelvet. És az ősi nyelv az egy szellemi nyelv volt. Miért szellemi nyelv? Mert telepatikusan kommunikáltak, tehát az ősei azok szellemi, tehát telepatikus kommunikációval rendelkeztek, és telepatikus kommunikációt nem lehet folytatni nem szellemi nyelven, világos ez? az csak szellemi nyelven lehet folytatni. Tehát ezért gyerekkoromban általános iskolás alsó tagozatban ilyen dolgokon gondolkodtam, hogy hogyan manóba lehet más nyelven beszélni, hogy miért beszélnek más nyelven, mert én ugye általános alsó tagozatban már tanultam németet, ugye később 5-től oroszt is, és nem értettem, hogy hát egy természetes nyelv, egy olyan nyelv ami nyelv, az összes többit hogy lehet olyan nyelven beszélni? Nem értettem, oké? Ezt azért nem értettem, mert érthetetlen, hogy miért tértek el olyan, illetve nem érthetetlen, mert tudom, miért tértek el olyan, de akkor még számomra érthetetlen volt, hogy miért tértek el ugye az ősi nyelvtől, ezt már csak én mondom, akkor így nyilván ilyen részletekben nem tudtam belemenni. Jó, tehát lényeg az, hogy más népek ezáltal, hogy nem tudnak, nincs szellemi nyelvük, sokkal alacsonyabb szinten működik a szellemiség. Na most ennek a szellemi nyelvnek köszönhetően tudtuk azt produkálni a világban, hogy sokkal több a feltalálónk, sokkal több a találmányunk a lakosságunkhoz és a nyelvünkhöz képest, mint bármilyen más országnak. És hiába vallotta valaki mondjuk zsidónak magát, érted, a múltban, ha az anyanyelve magyar volt. Mert nem az a lényeg, hogy mi a vallása valakinek, érted? Hanem az a lényeg, hogy mi az anyanyelve. Mert ha az anyanyelve magyar, akkor képes erre a szellemi működésre, érted? A szellemi gondolkodásra. És mit gondoltok, miért akarják eltiporni, eltüntetni a föld színéről évezredek óta, hát nem inkább évszázadok óta a magyart? Emiatt. Miért próbálták a nyelvünket megváltoztatni, miért próbálnak mindenféle hozadékot belerakni, idegen szavakat, ugye az a hozadék? Hát azért, hogy ezt a szellemiséget ezt eltüntessék, oké? Mert gondold végig, egy szellemiség, egy szellemi működésű ember az túllát
tovább lát az anyagon, érted? A többi meg az anyagig lát, és nekik az a jó hogyha az emberek az anyagig látnak. Világos ez? Na most gondold végig, hogy itt vagyunk mi magyarok, és kiköltözik a magyarok jó része külföldre, ahol az ő gyereke már nem ide születik, érted? Vagy az ő unokája, tök mindegy, már nem ide születik, már valószínűleg nem magyar lesz az anyanyelve, és akkor onnantól kezdve ez dugába dőlt az egész. Jó? Tehát hogy most egy külföldi, akinek az anyanyelve nem magyar, hova költözik a világban, az szinte részletkérdés. Miért? Mert nincs magyar anyanyelve, érted? Ezáltal részletkérdés, az azt jelenti hogy rájuk nem vonatkozik olyan mértékben ez a elszakadás a gyökerektől. Náluk max a szülő marad, tehát gyakorlatilag náluk nincs haza, érted? Nekünk azért van haza, mert van egy nyelvünk, egy ilyen szellemi nyelv, ami a világon egyedülálló, és ezt a szellemi nyelvet alapvetően évezredek óta Kárpát-medencében beszélik, érted? Ezáltal ugye a Kárpát-medence az ami a mi hazánk, mert évezredek óta a Kárpát-medencében beszélnek magyarul, és megmaradt mint nyelvi egység itt a Kárpát-medencében, és ezáltal ugye a nyelvünk az ide köt minket gyakorlatilag ehhez a Kárpát-medencéhez, de nem maga a Kárpát-medence köt ide, hanem a nyelvünk, világos ez? Tehát hogyha magyarok lennének a világ más helyén, érted? És ott lenne egy nagyobb közösség, és ez a magyar közösség, ez magyar maradna tovább, érted? És nem olvadna be, akkor ez ugyanúgy létrejöhetne ott is, csak ez ilyen most nincs, egy hely van a világon ilyen, az pedig a Kárpát-medence. Tehát gondoljátok végig, hogy ránk magyarokra vonatkozik az, hogyha itt hagyjuk a gyökerünket, akkor gyakorlatilag itt hagyjuk a nyelvünket, és itt hagyjuk a szellemiségünket, és ez az óriási probléma. És ha egy ember itt hagyja a szellemiségét, akkor sose lesz boldog, érted? Sose lesz boldog. Tehát ugye mit csinál? Hát azt csinálják, hogy fölveszik a nyelvet, érted? És egyre többet és többet nem magyarul beszél, érted? És a gyereke az már idegen iskolába fog járni, stb. Stb. És akkor gyönyörűen elérik azt, hogy egyre kevesebben és kevesebben beszéljenek magyarul, mert ez a lényeg. De nem az számít, hogy mennyien laknak itt, az tök mellékes, és ezt tudják, oké? Hanem az számít, hogy mennyien beszélnek magyarul, mennyinek az anyanyelve a magyar, érted? Tehát az édesanyja az milyen nyelven beszélt hozzá, mert ugye az édesanyja beszél hozzá a legtöbbet, milyen nyelven beszélt hozzá, amikor a pocakjában volt milyen nyelvet hallott, érted? Hogy beszélt az anyja, milyen nyelven beszélt, no? Szóval ezt most azért mondtam el,
mert egyáltalán nem gondolkodnak helyesen azok, akik ott alakítanak kint családot, érted? Mert a nyelvüktől szabadulnak meg, és a nyelvüktől való megszabadulás az megszabadítja őket a szellemiségtől is. Egy anyagba zárt ember semmilyen univerzumi tudáshoz nem fér hozzá, oké? Okay? Mert az univerzumi tudás hozzáféréséhez kell a szellemiség, kell a magas szintű gondolkodási képesség, és ahhoz kell a nyelv, érted? Ezáltal nem véletlen, hogy Magyarországról, a magyaroktól indul ki a világ megváltó tudás, mert a többi nép képtelen lenne arra, amire mi képesek vagyunk, oké? Okay? De azért vagyunk képesek, mert magyar az anyanyelvünk, és nem más okból, oké? Okay? Úgyhogy mondom, gondoljátok végig, mondom, párkapcsolati szempontból és család szempontjából. Ha te neked magyar az anyanyelved, akkor rád bizony vonatkozik az a szabály is, hogy nem szakadhatsz el nem csak a szüleid mint gyökerektől, hanem a nyelvettől, a hazádtól, érted? Mint gyökértől, jó? Tehát a többi nép, ha elszakad, szüleitől ne szakadjon el, de ha elszakad a gyökereitől, kész. De mi nem szakadhatunk el, mi magyaroknak itt van dolgunk. Tehát ezért megnézed, az összes profécia, amely aranykort jósol, abban mindaz van, hogy az aranykorhoz szükséges tudás az innen fog elindulni a Kárpát-medencéből, nem máshonnan, innen. Vissza tudnál menni az időben is 1000 évet, és elmennék Görögországba, értenének a görögök téged, érted? A görögök értenének téged. Elmennél Itáliába, bárhova, értenének téged, oké? Okay? És ez nem kamu. Attilának a nyelvét, ami magyar volt, a világon mindent értették, oké? Okay? Neki nem kellett nyelvet tanulnia, elment a római birodalomba, és tudtak vele beszélni, érted? Tehát Egyiptomba visszamennél több ezer évre, és megértenéd az egyiptomiakat, érted? Magyarul. Kicsit nehéz lenne, mert azért a magyar változott, de megérteni, sőt megértenének téged. Igen, ilyen erős tájszólás. Ez olyan, mint a csángókat, elég nehéz. Nagyon oda kell figyelni, hogy megértsenek, meg nekik is nagyon oda kell figyelni, hogy minket megértsenek. Miért? Tudod mi miatt? A nyelvújításunk miatt. Tehát a csángókra nem hatott a nyelvújítás, mert ők kikerültek a Kazinczy féle nyelvújításból. Ugye tehát az osztrák elnyomás alatt volt a nyelvújítás. Ugye Kazinczy volt a nyelvújító, és az megfenyegették, hogyha megölik, ha nem csinálja meg. Meg még a családját is kiírtják. Tehát neki meg kell csinálni a nyelvújítást. Ez a hülye osztrákok kitalálták. A legnagyobb bajt nem a törökök okozták nekünk, hanem az osztrákok, csak hogy tisztában legyünk ezzel. Hát végül is gondold végig, a szétdarabolódást is az osztrákoknak köszönhetjük, mert ők vontak be minket az első világháborúba. Különben mi nem vonottunk volna be az első világháborúba. Jó, tehát itt vagyunk mi magyarok,
és nem vagyunk tisztában azzal, hogy miért vagyunk mi másak mint a többiek. A nyelvünk miatt vagyunk másak. Tehát ez is páratlan a Föld, az egész Föld, az egész bolygó történetében és a nyelvek történetében, hogy a Kárpát-medence miatt maradt meg a nyelvi egység. Mert az azt jelenti, hogy nem nagyon hoztak be más nyelveket évezredeken keresztül. Érted? Tehát sokkal, de sokkal boldogabb és eredményesebb, sikeresebb lennél az életedben, ha a szellemiségedet használnád. És ez a nyelvünkből fakadó szellemiség. Jó? Úgyhogy használd ki, hogy képes vagy magyarul gondolkodni. Jó? Tehát eleve ott kezdődik, még hozzátennék egy gondolatot. Jó? Hogy azok, akik magyarul gondolkodnak, azok közelebbi kapcsolatban vannak, tehát ott nem kell egy fordítóprogramot alkalmazni. Érted? A fentieknek. Csak úgy mondanám. Jó? Minden más nyelv esetén kell egy fordítóprogram. Mert a többiek nem magyarul gondolkodnak. Oké? És tudjátok jól, hogy tökéletes fordítás nincs. Oké? Miért nincs tökéletes fordítás? Nagyon egyszerű. Azért nincs tökéletes fordítás, mert nem azonos a szókészlet. Az összes nyelv sokkal kevesebb szót tartalmaz. És minél kevesebb szót tartalmaz, annál nehezebb egy másik nyelvre átfordítani. Érted? Nem azt, hanem a magyart. A magyart nem lehet arra átfordítani. Nem azt a nyelvet magyarra. A magyarra mindent át lehet fordítani, mert gyakorlatilag nagyon bő a szókincsünk. De a magyart nem lehet átfordítani. Ezért szoktam időnként mondani, na, hogy elve mit kezd a fordítóprogram? Tehát ezzel a szóval, vagy ezzel a kifejezéssel mit fog kezdeni a fordítóprogram? Jó, tehát ezért, és ők ezt a bőséges szókincsű alapnyelvet ismerik, ezt használják, tehát az ősi nyelvet, most is. Tehát azon megy a telepátia, világos? Nekik nem kell beszélni, azon megy a telepátia. Persze beszélni is tudnak, tehát semmi gond nincs azzal, csak nem kell beszélni, mert gondolatátvitel működik. És a gondolatátvitel csak ezen a nyelven működik. Világos ez? És ezáltal ugye aki magyarul gondolkodik, annak jobban átmegy az információ, jobban megértik az információt, illetve mi jobban megértjük az övéket. Világos ez? Persze, hát oda-vissza igaz, hát persze. Jó? Nem kell fordítóprogram.